Greetings to everybody. Jó estét mindenkinek. Good to be here with y'all. Nagyon jó itt lenni veletek. And Tanya and I are happy to be here. We've kind of been traveling over the last week or so. És Tanyával nagyon örülünk, hogy ideértünk hozzátok. Az elmúlt egy és valamennyi hétben utazgattunk. We were in Brasov last week teaching at a Bible school. Brassovban voltunk a múlt héten tanítani egy bibliasuliban. And then we were in Sibiu for the weekend. És aztán Szebenben voltunk a hétvégén. We had to be in Törgőmorsz yesterday for a meeting. Marosvásárhelyen voltunk a tegnap. And so it worked out well to then be here today. Tehát nagyon örülünk, hogy végre ideértünk hozzátok. And this afternoon, this evening, we had a little bit of time to go out for dinner before coming to be with you all. És ma délután még volt esélyünk elmenni vacsizni, mielőtt idejöttünk hozzátok. And we had our car parked, and we didn't want to drive downtown because the traffic was so terrible. És már le volt parkolva az autónk, nem akartunk bemenni a belvárosba, mert nagy volt a forgalom. But it was still like 2 kilometers. De körülbelül 2 kilométerre innen. Of the restaurant that we want to go to. Az étterem, ahova mentünk. And so we thought, we're young and we're trendy, we'll take a Lime scooter. Tehát azt mondtuk, hogy hát megyünk egy scooterrel, mert fiatalok vagyunk, erősek. Any Lime scooter fans? Szeretitek a Lime scootert? Valaki? A couple? We've got Néhányan? a couple. Good, Igen. Good. But the problem was there's only one Lime scooter where we were. De az a helyzet, hogy csak egy ilyen scooter volt ott, ahol mi voltunk. But there's 2 of us. És mi ketten vagyunk. So we're like, okay, we'll go 2 on 1. Tehát azt mondtuk, hogy megosztjuk. That's cheaper. Így olcsóbb is. I don't know if it's illegal or not. Nem tudom, hogy legális-e vagy sem. But we jump on with 2. De mindketten felszállunk erre a scooterre. And we get going. És elindulunk. But I think the battery was dying. Úgy gondolom, hogy le volt merülve az aksi. That's at least what I'm telling myself. Ezt mondom én magamnak. Because at one point there was like an old lady, I think she even had a cane and she was going faster than us. Azért, mert egy ponton jött egy öreg néni, és így a botjával gyorsabb volt, mint mi. So there's Tanya and I on the scooter. Tehát ott vagyunk Tanyával a scooteren. Trying to stay on. Próbálunk rajta maradni. And the old lady is like talking to us as we're going az öreg néni néz így minket, ahogy elhagy minket. So then we got rid of that scooter. Tehát hátra hagytuk ezt a scootert. And then we got 2 more. És aztán lett 2 új. But right when we got there, we were at an intersection where we had to wait for like 5 minutes for the light, so we were paying for 5 minutes of just standing with the scooter. De aztán a scooterekkel egy elágaz kereszteződésbe értünk, és 5 percig extrát fizettünk, mert csak álltunk egy helybe. And then we crossed the road. És aztán végre átmegyünk az úton. And entered this new area, got to the restaurant. És beérünk erre az utcára, ahol van az étterem. But they don't let us park there, so then we had to drive all the way back. De nem engedték, hogy oda parkoljunk, tehát vissza kellett jöjjünk. And drop it off at that same intersection that we waited 5 minutes for. És ott kellett hagyjuk a scootert annál a kereszteződésnél, ahol álltunk 5 percig. And then walk in. És aztán besétáltunk. So it was a terrible experience. Ez egy borzalmas élmény volt. But eventually we made it to the restaurant. Eventually we made it here. De odaértünk az étterembe, és ideértünk hozzátok and is. after all of those travels, we are happy to be with you all. És a rengeteg fárasztó utazásunk után örülünk, hogy itt lehetünk veletek. And happy to prepare for Christmas together. Örülünk, hogy együtt készülhetünk a karácsonyra. Now the topic that I was thinking about, that we're going to talk about this evening, a téma, amivel készültem ma estére, is an interesting one. Nagyon érdekes. And I want to talk about it, but I want us to read it first. És szeretném, hogyha beszélnénk róla, viszont ahhoz el kell előbb olvasnunk. I was tempted to not read it because it's a genealogy. Bennem volt az a gondolat, hogy ne olvassuk ezt fel, mert ugye ez egy nemzetségtábla. But then that kind of defeats me preaching on why it's so important if we're not going to read it. De aztán meghazudtolnám magamat, amikor azt mondtam, hogy ez nagyon fontos, szóval. So this is how I want us to read it. Lényeg, hogy így fogjuk olvasni. To keep us all awake, because genealogies are so fun. Ébren maradjunk, mert mindenki nagyon szereti a nemzetiségtáblákat. Is rather than one of us reading it. Tehát ahelyett, hogy valaki felolvassa, is I want you to go in a group of 2 or 3. Szeretném, hogyha 2-es vagy 3-as csoportokban somebody read it. Valaki felolvasná közületek. If you want to rotate who reads it, that's fine. Hogyha szeretnétek osztozni azon, hogy ki olvassa nyugodtan. But I want you to gather in your groups of 2 or 3 to read Matthew chapter 1. De 2-es, 3-as csoportokban keressétek meg a Máté első fejezetét. And the first 17 verses. És az első 17 verset olvassátok el. Matthew chapter 1. Máté 1. 1 to 17. 1-től 17-ig. Read it with some friends. Olvassátok el a haverotokkal. As soon as you're done, give a thumbs up from your group that you're done. És adjatok egy like jelet, hogyha végeztetek.
Okay, I got thumbs up from most of you. Sokan lájkoltatok engem. So I want you to put up your hand if you've ever memorized a verse before. Tehát szeretném, hogyha feltennétek a kezeteket, hogyha valaha megtanultatok már egy igeverset. Like how many of you could just say one verse right now Ki tud without looking at the elmondani Bible? fejből egy igeverset úgy, hogy nem olvassa a Bibliából? Like probably most of us, right? A legtöbben Now, közülünk, put ugye? up your hand if that verse is a genealogy. Tegyétek fel a kezeteket, hogyha el tudtok mondani egy nemzetségtáblát. Has anyone ever memorized a genealogy before? Valaki megtanulta egy nemzetségtáblát? Yeah? No? Dánielen kívül. Yeah, good work, Daniel. So we got one. Tehát van egy. Which genealogy did you memorize? Melyik nemzetségtáblát? You did a good job memorizing it. So, even the golden verse for the children, I've yet to see a genealogy for the morning golden verse. Még az aranymondás sem, amit megtanulnak a gyerekek, még nem láttam egy igeverset sem, hogy nemzetségtábla vers lett volna. Like how many of us wake up in the morning to read our Bibles and we're like, oh, this today is the genealogy day. Tehát hányan kellünk fel reggel, és azt mondjuk, hogy jaj, de jó, hogy nemzetségtáblát olvasunk. And I know often, even when we see them, we're like, okay, I'm going to skip that and then go to the next chapter. Lehet, hogy gyakran azt mondjuk, hogy hát inkább ezt kihagyom, mikor olvassuk a Bibliát, és a következő részhez megyünk. I'm definitely guilty of that. Én bűnös vagyok, vétkes vagyok ebben. But there is so much within genealogies, and specifically this genealogy, that actually reveals to us about who God is and reveals to us about who we are. De a nemzetségtáblákban, leginkább ebben a nemzetségtáblában nagyon sok olyan dolog van, ami sok mindent elárul nekünk Istenről. And even as we're in the season of waiting, in the same way that the Old Testament was in the season of waiting for the Messiah, és még hogyha most is arra gondolunk, hogy mi egy várakozási időszakában vagyunk, vagy az Ószövetségben az emberek vártak valakire, there's actually so much that's revealed in that season of waiting for the Old Testament. Rengeteg dolog tárul elénk ebben a várakozási időszakban az Ótestamentumhoz viszonyodva, That I want us to see and understand. amit szeretném, hogyha megértenénk. And my hope is by the end of this, looking at the genealogy, you'll be like, oh, I can't wait to read Matthew chapter 1 again sometime. És remélem, hogy ezután a tanítás után majd alig várjátok majd, hogy a Máté első részét olvassátok. Now, it's interesting, as I was thinking about genealogies, I was sort of thinking about my own family heritage a little bit. Tehát amikor olvastam ezt a családfát, rágondoltam a saját családomra. Most of you may know, I'm Canadian. A legtöbben tudhatjátok, hogy kanadai vagyok. Tanya and I have now been in Romania for 10 years, so I think more and more we're feeling Hungarian to some extent. Tanyával már 10 éve itt élünk Romániában, tehát már jól el vagyunk magyarosodva. I think some of the good Hungarian nationality is starting to kind of A jó kis magyar polgárság már bennünk van. become who we are a little bit. We like the food much better, the Hungarian Szeretjük food itt than az Canadian food. ételt, a magyar kaját jobban, mint az angol kaját. Hungarians, I don't know if you guys know this, you're very direct people. Nem tudom, de nagyon direkt személyek vagytok, magyarok, You kifejezőek. Tend to say what you're thinking Ami a about. szíveteken, az a szátokon. One time I went to one of our youth and I said, hey, in the last number of years of me preaching here, do you think I've said something offensive that's maybe offended the church? És egyszer megkérdeztem az ifiseinktől, hogy szerintetek mondtam valami bántót az évek során a prédikációimban? Now, Canadians tend to be very indirect. A kanadaiak nem igazán kifejezőek. And this youth said, I don't think there's anything you could ever say that would offend us as a Canadian. És azt mondta ez a fiatal, hogy szerintem te semmi bántót nem tudnál mondani. We're very indirect. Azért, mert a kanadaiak nagyon nem fejezik ki azt, amit gondolnak. But now I'm becoming very direct. De most már ne féljetek. And that's all your fault. És ez a ti hibátok. Even Canadians notice it. Még a kanadaiaknak is feltűnik ez. Sometimes when we're in meetings, people say, oh, we appreciate your honesty today. Mindig a meetingeken azt mondják, hogy köszönjük az őszintességedet. But even though I'm kind of Hungarian and I'm mostly Canadian, De még akkor is, hogyha kb. Magyar vagyok, de leginkább kanadai, you may not know I'm actually German. lehet, hogy nem hiszitek el, de valójában német származású vagyok. My entire family comes from Germany. Tehát az egész családom német országból And származik. my dad was born in Germany. Az édesapám Németországban született. And we have German reunions every 3 years with my family. És 3 évente van egy ilyen német családi összejövetelünk.
And I always try and identify with my German family, even though I can't speak German. És én próbálok olyan lenni, mint az én német családtagjaim, még akkor is, hogyha nem beszélek németül. I remember the first time being in Germany, I had learned German for 6 years in school. Emlékszem első alkalommal, amikor Németországban voltam, ugye én tanultam németet 6 évig a suliban. And I was with my father and he was helping translate for me. És ott voltam az apukámmal, és ő segített nekem megérteni a dolgokat. And so all my family speaking German. És az egész családom tud németül. And I remember understanding something. És én emlékszem, hogy megértettem valamit. And I was like, oh, I'm going to try this. És azt mondom, na, most megpróbálok valamit. I'm going to respond in German and not in English. Válaszolni fogok, de németül és nem angolul. And so I responded in German. Tehát válaszoltam németül. Said my whole sentence. Elmondtam az egész mondatot. And now it's just quiet. És mindenki hallgatott. Nobody says anything. Senki nem mond semmit. My German family, who only speaks German, a német családtagjaim, akik csak németül beszélnek, leaned over to my Canadian English family and said, so what did he say? Odahajoltak így a kanadai családtagjaimhoz, hogy mit mondott? And my Canadian family, who speaks English, said, we don't know either. És azt mondták a kanadai családtagjaim, hogy mi se tudjuk. And so I'm not that German, but I identify as German. Tehát én nem vagyok német, de németnek tartom magam. But what I find so interesting when we think about genealogies, de amit nagyon érdekesnek találok, amikor családfákra gondolunk, they tell us something about where we've come from. Elmondanak nekünk valamit arról, ahonnan mi jöttünk. So even though I'm not German and I don't speak German at all, even if I try, tehát még akkor is, hogyha én nem beszélek németül, hogyha próbálkozom is, német vagyok. When I read about my German grandparents, amikor én olvasok a német nagyszüleimről, and my great grandparents, és a dédszüleimről, and their grandparents, és az ő szüleikről, it tells me something about my story a little bit. Elárul nekem egy részecskét a saját történetemből. And what I find interesting when we're at these German reunions, és amit érdekesnek találok ezeken a német családi összejöveteleken, is that often the stories we're telling are the success stories. Az, hogy nagyon sok történetet, amit elmondanak, a sikerhez kötnek. You know, in my family there's a history of missionaries, and so there's stories of all the missionaries that went and planted these churches. Tehát az én családomban vannak nagyon sokan, akik misszionáriusok voltak és sok gyülekezetet plántáltak. Those are the stories we tell. Ezeket a történeteket mondjuk el általában. Because that becomes part of our heritage and our history. Azért, mert ez részévé válik a mi örökségünknek, a mi történelmünknek. But you know what story we don't tell? De tudjátok, hogy milyen történeteket nem mondunk el? You know, my great uncle Joe who's in prison. Nem beszélünk az én déd bátyámról, aki börtönben van. Now, I don't have a great uncle Joe who's in prison. Vicceltem, amúgy nekem nincs ilyen nagybátyám. But if I did, de hogyha lenne, that's not the story that's going to make it in the genealogy. Akkor nem ezt a történetet helyeznénk bele ebbe a családtörténetbe. That's not the story that we're going to tell at the family reunion. Nem ezt a történetet fogjuk emlegetni a családi összejöveteleken. And so what's interesting about this genealogy, ami érdekes ebben a családfában, is it doesn't hide the Uncle Joes. Az, hogy nem tünteti el az ilyen Józsi bácsikat. It tells the entire story. Hanem elmondja az egész történetet. The success stories, a sikertörténeteket, the painful stories, a fájdalmas történeteket, the sinful stories, a bűnös történeteket. It tells the entire story. Elmondja a teljes történetet. And in the same way that when I look to my German relatives is sort of my story and where I come from. És ugyanúgy, ahogy én ránézek az én német családomra, és tudom, hogy honnan jövök én. This genealogy actually tells us a story of who God is. Ez a családfa elmondja nekünk azt, hogy ki is Isten. Reveals to us who Jesus is. Feltárja nekünk, hogy ki Jézus. And begins to show us in that who we are. És aztán elkezdi nekünk megmutatni, hogy mi kik is vagyunk. And so as we look at this story and as we look at this genealogy, I want you to stop for a moment. Tehát amint megnézzük ezt a családfát, szeretném, hogyha megállnánk egy pillanatra. And I want you to think about your story. És gondolj a saját történetedre. I want you to think about your life. Gondolj a saját életedre. I want you to think about your past. A saját múltadra. About your family line. A családvonaladra. And when you think about that, és amikor erre gondolsz, what emotions and feelings come about? Milyen érzelmek vannak benned?
What thoughts come to mind? Milyen gondolatok vannak benned? Maybe there's pride. Lehet, hogy You büszkeség, have pride in your family and your heritage. büszke vagy az örökségedre, a családodra. Maybe there's thankfulness. Lehet, hogy hálás vagy. You're thankful for the parents and grandparents in the family that you have. Hálás vagy a szüleidért, nagyszüleidért, a családodért. Maybe there's shame. Lehet, hogy szégyenérzet van benned. Maybe there's guilt in the way that you interact with your family. Vagy bűntudat, ami miatt ahogyan bánszhattál családoddal. It's going to be different for each of us. Mindenkinek más és más lesz ez. But the question for us De a kérdés mindenki számára is, how does your story meet with the story of God? az az, hogy hogyan találkozik a te történeted Isten In történetével. the same way that how does the story of Israel, as we see in the genealogy, Ugyanúgy, ahogyan látjuk a családfában Izrael történetét, intersect with the work of God. kereszteződik Isten munkájával. Now we're going to look at this genealogy. Tehát megnézzük ezt a családfát. I want to make 4 really quick observations. Szeretnék 4 nagyon gyors megjegyzést tenni. And I know genealogies aren't the most exciting topic. I get that. Tudom, hogy nem a legmenőbb ez a családfa, és ezt már megkaptam sok But embertől. if you can stick with me on these 4 observations, De hogyha ide tudtok figyelni erre a 4 megjegyzésre, if you can stay awake, hogyha ébren tudtok maradni, it'll be worth it as we think about our story and what God wants to reveal to us in this. akkor meg fogja érni, amikor meglátjuk, hogy mit akar megmutatni nekünk Isten mindebben. So 4 really quick observations. Tehát 4 nagyon gyors meglátás. Number 1, Az első, the genealogy ez a családfa roots this story in history. meggyökerezi ezt a történetet a történelemben. So the genealogy, as we read these 17 verses, it roots it in history. Tehát ez a családfa, amit mi felolvastunk, valójában ennek a történetnek a gyökere a történelemben. And so what I mean by that is when we're talking about Jesus, who's right at the end of the genealogy in his birth, Úgy értem ezt, hogy amikor beszélünk az Úr Jézusról, aki ennek a családfának pont a végén van, the story of Jesus is not a once upon a time story. Jézus története nem egy ilyen hol volt, hol nem volt történet. We're not talking about the story of Shrek. We're not talking about a fairy tale. Nem Shrekről beszélünk, nem valami tündérmeséről beszélünk, These are actual events. hanem ezek valós események. It's actual timeline. Ez egy valós idővonal, It's an actual family. valós család, It's an actual people group. egy valós csoport. And so what Matthew is telling us as he writes down this genealogy is the birth of Jesus and Jesus coming is actually rooted in history. És amit Máté elmond nekünk azzal, hogy felsorolja ezeket az embereket a családfában, az az, hogy mindez a történelemben van meggyökerezve. It's rooted in a real story with real people. Meg van gyökerezve ez egy igaz történetben, igaz emberekkel. The second thing Második dolog, is the genealogy actually spans a 2000 year period ez a családfa 2000 évre nyúlik vissza, where each of these names tell a different story within that 2000 years. és mindegyik név elmond egy különböző történetet ez alatt a 2000 év alatt. Now, when we read it, there's some names we recognize, and we hear those names, we think of the stories. Amikor mi olvassuk ezt a családfát, akkor vannak ismerős nevek, és egyből a történetükre gondolunk. And depending on how well you know the Old Testament, more stories will come to mind if you know the names. És függve attól, hogy milyen jól ismered az Ószövetséget, egyre több történet juthat eszedbe. But as we read these, there's an intentionality on why Matthew would write this, on why the Spirit would put this in the Scripture. De amikor ezt olvassuk, akkor van Máténak egy szándéka azzal, hogy megírta ezt a családfát. And it's to remind us of all of this history for 2000 years. Mégpedig az, hogy minket emlékeztessen erre a 2000 évnyi történelemre. And so when you read about Abraham, who then was the father of Isaac, Tehát amikor Ábrahámról olvasunk, aki ugye Izsák apja volt, you're reminded of how God chose the people of Israel through Abraham. megemlékezünk arról, hogy Isten kiválasztotta Izrael népét. You're reminded of God's faithfulness in saving Isaac. Megemlékezünk Isten hűségéről, amikor megmentette Izsákot. A little bit later when we read about Rahab, her name being in the genealogy, Ráháb neve is ugye benne van ebben a családfában. we're reminded of a story of a lady who was a foreigner. She wasn't an Israelite, Emlékezünk egy olyan nőre, aki nem volt egy izraelita, but who actually commits this heroic event and is now brought into the family of God. hanem azért, mert ő egy hősies tettet vitt véghez, ő is benne van ebben a családfában. When we read David a little bit later, we're reminded not only of his success and all that he did, Amikor Dávidról olvasunk, akkor nem csak a sikereiről emlékezünk meg, we're also actually reminded of his sin. hanem a bűnéről is. And then a little bit later, we're reminded of Israel going off to exile.
És aztán később megemlékezhetünk Izraelről, ahogy a kirekesztésben voltak. One of the lowest moments of Israel's life. Az egyik legmélyebb pontja Izraelnek. And then we're also reminded of Israel leaving exile and the rebuilding of the temple and the rebuilding of the walls. És aztán megemlékezünk utána a szabadulásukról, hogy újraépítik a templomot. And so these stories tell us of the highs of Israel and the lows of Israel. Tehát ezek a történetek elmondják a magaslataikat, a mélységeiket Izraelnek. The good seasons, the difficult seasons. A jó időszakokat, a rosszakat. They all tell a story. Mindegyik elmond egy The történetet. third observation A harmadik megfigyelés is Jesus actually comes as the fulfillment for all of this. az az, hogy Jézus úgy jön, hogy betölti mindezt. Who is this genealogy about? Kiről szól ez a családfa? Jesus. Jézusról. Good answer. Jó válasz. This genealogy is about Jesus. Tehát ez a családfa Jézusról szól. And genealogy in Jesus is not just anyone, És Jézus nem csak egy ilyen akárki, but he comes and is described in a very specific way. hanem ő jön, és egy nagyon különleges módon van ő leírva. Verse 1 says the book of the genealogy of Jesus Christ, that's who this genealogy is about. Azt mondja az első igevers, hogy Jézus Krisztusnak, a Dávid fiának, az Ábrahám fiának nemzetségkönyve, tehát róla szól ez az egész. And as Deti read, he's the son of David and the son of Abraham. Tehát ő Dávid fia és Ábrahám fia. Revealing about something specific about him, two specific things about him. Tehát két fontos dolgot mond el ez az igevers Jézusról. One is the son of David, he's actually coming as the fulfillment of the kingship, he's coming as the king. Az egyik dolog, hogy ő Dávid fia, tehát ő úgy jön, hogy betöltse a királyi pozíciót, mint király. As the son of Abraham, he's actually fulfilling what was spoken over Abraham in Genesis 12, verses 1 to 3. Ábrahám fia, tehát ő úgy jön, mint aki betölti azt, amit Isten mondott Ábrahámnak az 1 Mózes 12-ben. If you know Genesis 12, 1 to 3, it talks about how Abraham will be a blessing to the nations. Hogyha ismeritek az 1 Mózes 12 első 3 részét, arról szól ez, hogy Ábrahám egy áldás lesz a népek számára. How is Abraham a blessing to the nations? Hogy lett Ábrahám áldás a népek számára? Jesus. Jézus által. Jesus comes as the fulfillment of it. Jézus jön és betölti A mindezt. few weeks ago, I was preaching in Zalo one afternoon, Néhány hete Zilahon prédikáltam délután, and I was talking about the story of the transfiguration of Jesus meeting with Moses and Elijah. és beszéltem Zilahon a testetöltésről, amikor Jézus Illéssel és Mózessel találkozik. And what I said to the church of Zilao, and I'll say it to you as well, when we read the Old Testament, És azt mondtam a zilahiaknak is, most is elmondom nektek, hogy amikor olvassuk az Ószövetséget, to read it properly, hogy helyesen olvassuk, we have to see that Jesus is the fulfillment of so much that we read throughout the Old Testament. meg kell lássuk, hogy Jézus több mindent betölt az Ószövetségben, mint amit gondolnánk. Jesus doesn't just arrive in Matthew 1 as sort of a random surprise to everybody in the story. Jézus nem csak egy ilyen random meglepiként jön meg a Máté első részében, He's a fulfillment of everything that we've spoken of throughout the Old Testament. hanem ő betölt mindent, amiről már azelőtt szó volt az Ószövetségben. And so read the Old Testament with eyes of seeing Jesus throughout. Tehát úgy olvassátok az Ószövetséget, hogy látjátok benne And Jézust. so when Jesus comes, he's the fulfillment of everything spoken of throughout the Old Testament. Szóval amikor eljön Jézus, akkor ő az, aki betölti mindazt, amiről mi már olvastunk. And so when Jesus meets with Moses and Elijah on the mountain in the transfiguration, Tehát amikor Mózes és Illés lejönnek és találkoznak Jézussal a hegyen, and as he says in Matthew 5 that I did not come to abolish the law and the prophets, but to fulfill them, és ahogy a Máté 5-ben azt mondja, hogy nem azért jöttem, hogy a törvényt megrontsam, hanem azért, hogy betöltsem. as he meets with Moses and Elijah, it's a recognition that here he is fulfilling the law and the prophets in Jesus. Amikor találkozik Mózessel és Illéssel, betölti ezt az ígét, hogy ő betölti a törvényt. And so this genealogy actually tells us that Jesus is the fulfillment of this. Tehát ez a családfa elmondja nekünk azt, hogy Jézus betölti ezeket az ígéket. The last observation, Az utolsó meglátásom, and then we'll make it relevant to our lives a little és bit. aztán aktuálisát tesszük a saját életünkre is. Hopefully you're still awake. Remélem, hogy még nem alusztok. I know in your last week of school, exactly what you want to talk about as you're looking forward to Christmas break is the genealogy of Jesus. I know that. Tudom, hogy az első dolog, amiről szeretnétek beszélni utolsó héten egyetemen, az egy nemzetségtábla. But the reason I chose this is because it's important. It's relevant to us. It's De komolyan life-changing. azért választottam, mert fontos. What I love, the last observation that I want to point out És nagyon szeretem ezt az utolsó meglátást, szeretném, hogyha megfigyelnénk. is that when we read the genealogy, Azaz, amikor mi olvassuk ezt a nemzetségtáblát, and this is obvious, és ez amúgy egyértelmű, but it's significant. de fontos, It's filled with all different kinds of people.
akkor ez tele van különböző emberekkel. You notice that. Észrevettétek Some ezt? names you know, Néhány nevet ismertek, some names you don't know. néhány nevet nem ismertek. All different types of people. Rengeteg fajta ember van ebben. It's not just the missionaries and the church planters, Nem csak a gyülekezetplántálók vagy a misszionáriusok, but Uncle Joe, who's in prison, is there too. hanem Józsi bácsi, aki börtönben van, ő is ott van. You've got heroes of the faith, Abraham, Isaac, Ruth, David. Ott vannak a hithősök, Ábrahám, Izsák, Rút és Dávid. You've got outsiders and foreigners and Rahab and Tamar and Ruth. Vannak kívülállók, idegenek, mint Ráháb és Támár. You have women, which would have been very uncommon to have in a genealogy. Vannak nők, ami igazából szokatlan egy nemzetségtáblában. You have very normal people that we read and we know nothing about, but they were just normal, they lived their lives. Vannak átlagos emberek, akikről abszolút semmit nem tudunk, csak élték az életüket. You have really evil people. Vannak nagyon gonosz emberek is. In verse 10, we read about King Manasseh. A 10. versben olvasunk Manassé királyról. If you know anything about King Manasseh from 2 Kings chapter 22, 21, we read all about how he was a terrible, evil king. Hogyha ismeritek Manassé királyt, az 2 Kings 21. a második királyok 21-es igeversében olvasunk róla, hogy ő egy rossz király volt. Now it's so interesting because why wouldn't Matthew have just skipped that? Tehát nagyon érdekes, hogyha arra gondolunk, hogy Máté ezt amúgy ki is hagyhatta volna. I mean, we don't want to be reminded of King Manasseh and all of his evil, Mi nem akarunk megemlékezni Manassé király gonosz tetteiről, but they put him in there. de mégis ő itt van. And so this tells us that it's important, all the different types of people who are in the genealogy. Tehát ez elmondja nekünk azt, hogy minden ember fontos ebben a nemzetségtáblában. And so as we think about this, Tehát, hogyha erre gondolunk, I want it to lead to our lives a little bit. szeretném, hogyha ezt rátükröznénk a mi életünkre. How does this genealogy impact us? Ez a családfa hogyan befolyásol minket? How does it impact our life and our story? Hogyan befolyásolja a mi történetünket, a mi életünket? You know, it's interesting because so Tanya and I have been in Romania now for 10 years. Érdekes amúgy, mert Tanya és én már 10 éve itt vagyunk Romániában. And what's interesting, when I look back over the entire story of it, all 10 years, És ami érdekes, hogy amikor visszanézek erre az elmúlt 10 évre, one thing I can say is that I just cannot deny the reality of God anymore. az első dolog az, amit nem tagadhatok le, hogy Isten valóságos volt ebben a 10 évben. We were back in Canada a few years ago and I was preaching in a lot of our churches in Canada. Pár éve Kanadában voltunk, és sokat szolgáltam különböző gyülekezetekben. And that was one thing I kept saying over and over to the churches. I was like, since being in Romania, I've just seen God work in powerful ways over and over and over again, and I cannot deny that God is real. És ugyanazt a dolgot elmondtam mindegyik gyülekezetben, hogy az évek alatt Romániában én láttam Istent munkálkodni olyan módokon, amit nem is tudok kifejezni. That's my looking back over 10 years. Tehát így tudok én visszanézni erre az elmúlt 10 évre. But what's interesting De ami érdekes, is there's been many times throughout those 10 years az az, hogy voltak olyan idők ebben a 10 évben, where you kind of stop and think, is God actually in control? amikor megálltam és arra gondoltam, hogy vajon tényleg mindent irányítani tud Isten? Like it didn't always feel that way. Mert nem mindig éreztem ezt így. Like one time, Tanya's sister was in a terrible bus accident. Egyszer Tanya húga egy autóbalesetbe került, And we got that phone call late at night. és késő éjszaka kaptunk egy telefonhívást, And we didn't think she would survive the night. és nem gondoltuk volna, hogy túléli azt az éjszakát. You think, is this how it ought to be? És akkor feltettük a kérdést, hogy vajon ez meg kellett, hogy történjen? My own brother was diagnosed with cancer. Az én bátyámat diagnosztizálták rákkal, You think, is this how it should be? és arra gondoltam, hogy ennek így kell lennie. Tanya and I would love to have children and we're not able to, and we've thought, is this how it ought to be? Tanyával nagyon szeretnénk gyerekeket, de sajnos ez nem lehetséges, és arra gondolunk, hogy vajon ez így kell, hogy legyen? One of the main ministries that we're a part of is helping develop Camp Falcon Rock. És az egyik legnagyobb szolgálat, amiben bele vagyunk vonva, az a Solyomkővári tábor építése. And there's been times where that has been hard and difficult. És voltak olyan idők, amikor ez nagyon nehéz volt. We didn't have money to build what we wanted to. Nem volt elég pénzünk, hogy megépítsük, amit akartunk, Or we didn't have permits when we needed them. vagy nem voltak engedélyeink. And we'd think in those moments, is this how it ought to be? És ilyen pillanatokban arra gondoltunk, hogy vajon ennek így kell történnie? Like when we'd look at the brokenness and the sinfulness and the confusion of our lives at times and you think,
is this how it ought to be? Amikor látjuk, hogy az életünk milyen megtört és milyen nyomorúságos, akkor arra gondolunk, hogy vajon ez tényleg, hogy így kell legyen? Yet what's interesting is when I look back over those 10 years, Ami érdekes mégis az, amikor visszanézek erre az elmúlt 10 évre, I actually can't deny God's control. nem tudom megtagadni Isten irányítását, And I can't deny his power. és nem tudom letagadni az ő erejét. And so the first thing that I want to suggest to our lives Tehát az első dolog, amit szeretnék javasolni mindenki számára, is that what we see in the genealogy, az az, hogy amit látunk ebben a családfában, it demonstrates to us bebizonyítja nekünk, that our confidence, our hope, and our lives hogy a mi bizonyosságunk, a reménységünk az életben are in complete control of God. teljesen Isten irányítása alatt vannak. Even in the midst of the sin and the chaos and the suffering of this world. Még a káoszban is, a szenvedésben is, a bűnben is, amit a világ elénk rak. What we see in the genealogy is the sovereignty of God. Amit látunk ebben a családfában, az Isten mindenható karaktere. You know what's interesting? Ami nagyon érdekes, When you look at the Old Testament, amikor megnézzük az Ószövetséget, there's over 300 prophecies about Jesus. van több mint 300 profécia Jézusról. Now these prophecies, if maybe you know some of them, they're going to talk about when Jesus would be born. Lehet, hogy ismertek néhányat, néhány arról beszél, amikor az Úr Jézus meg fog születni, They talk about where Jesus would be born. vagy hogy hol születik meg They Jézus, talk about what Jesus would do. hogy mit fog ő elvégezni. They show the specificity of God's detailed sovereign plan of his birth, of his life, of his ministry. Részletesen elmondják Isten tervét, hogy milyen életet fog Jézus élni, hogy milyen szolgálatot fog ő végezni. So you have over 300 prophecies over 2000 years of time. Tehát van több mint 300 proféciánk körülbelül 2000 év leforgása alatt, All pointing to when Jesus would be born, where Jesus would be born, what he would do. amik mind arra mutatnak, hogy mikor és hol születik meg Jézus, hogy mit fog ő tenni, And that Jesus was born at that time. és Jézus tényleg akkor született meg. Those prophecies are fulfilled in this. Ezáltal ezek a proféciák beteljesednek. And yet, Mégis, when you look at the genealogy, amikor megnézzük ezt a családfát, you have 2000 years of events van 2000 évnyi esemény, that in some ways don't feel as specific. amik nem tűnnek annyira figyelemre méltónak. Some of them feel chaotic. Néhány káosznak tűnik, Some of them are brokenness. néhány bemutatja a Some megtörtségét of a them feel világnak, random. vagy ilyen random események. Certainly there's sinfulness. Természetes, hogy bűnös dolgok. When you read the genealogy and you think about many of the stories involved, Amikor elolvassuk ezt a családfa táblát és a sok történetet, ami kapcsolódik hozzá, it leads us to those moments of saying, is this how it ought to be? elvezet minket arra a kérdésre, hogy vajon tényleg mindez meg kellett történjen? Like verse 6 of the genealogy. Mint a 6. igevers a nemzetség táblában, The writer really points out David's sin. az író tényleg aláhúzza Dávid bűnét. And Jesus, the father of David, the king, and David was the father of Solomon by the wife of Uriah. Isai fia volt Dávid a király, Dávid fia volt Salamon, Uriás feleségétől. He doesn't need to write that in there, Nem kellett volna ezt is odaírja, but he's reminding us of David's sin. de emlékeztet minket Dávid bűnére, That the genealogy is filled with sinfulness. hogy ez a családfa tele van bűnnel. Again, as I mentioned already in verse 10, we read of King Manasseh, this evil king. Ahogy megemlítettem már, a 10. igeversben is olvastunk erről a gonosz királyról, Manasséról. Again, in verses 11 and 12, we read about Israel going to exile. Újra a 11-es, 12-es igeversben olvasunk Izrael kirekesztéséről. How many times in those 70 years do you think the people of Israel, God's chosen people, would say, this isn't where the people of God should be? Szerintetek hányszor mondták az Izrael fiai azt, hogy az Isten választott népen nem kellene fogságban legyen? The people of God should not be in exile. Isten népen nem kellene, hogy fogságban legyen. If we're in exile, God is not in control. Hogyha mi fogságban vagyunk, akkor Isten nem irányítja a dolgokat. How many times do you think they felt that or experienced that over those 70 years? Szerintetek hányszor mondták ezt, hányszor érezték ezt 70 év alatt? Now there's a big conversation here. Tehát van itt egy
beszélgetés. And I don't want to get into it because all of us would probably land in a different spot. És nem szeretném, hogyha belemennénk, mert szerintem mindenkinek különböző véleménye lenne. And that conversation is around the free will versus the sovereignty of God. És ez a beszélgetés a szabad akaratról, vagy Isten mindenhatóságáról szól. Maybe we have some Calvinists here and some Arminianists here. Vannak-e itt kalvinisták? Ki tudja? That's not the conversation I want to have. Tehát nem szeretném ezt a beszélgetést elkezdeni. I'll share a little bit where I'm at, but I'm fine to disagree with you and it's okay. Szeretnék megosztani valamennyit az én nézőpontomból, nyugodtan lehetünk különböző véleményen. I do believe in the free will of man. Én hiszek az ember szabad akaratában. I believe man has choice. Úgy gondolom, hogy az embernek van választása. Men and women can choose good, they can choose evil. Férfiak és nők egyaránt választhatják a jót vagy a rosszat. But at the same time, De ugyanakkor God is in absolute control. Isten ettől még teljes irányítás alatt tart mindent. And so what we see Tehát amit látunk, is even within the free will of men and women, az az, hogy még az emberek szabad akaratában is, which ultimately leads to brokenness and sinfulness. ami végül is megtörtséghez vezet, bűnösséghez vezet, God is yet still in control. Isten még így is mindenható. And there's this beautiful intersection És van egy gyönyörű kereszteződés itt, between our free will and God's sovereignty. a mi szabad akaratunk és Isten mindenhatósága közt. And we see that in the genealogy. És látjuk ezt a családfában is. Men and women who, out of their free will, did many different things, Nők és férfiak egyaránt szabad akaratukból tettek különböző dolgokat, collides with the sovereignty of God és mindez összeütközik Isten mindenhatóságával, and His divine plan throughout history. és az ő mennyei tervével a történelmen keresztül, Because God does have a divine plan throughout history that will always come to be. azért, mert Istennek van egy szent terve, ami mindig be fog teljesedni, And those two things collide in the genealogy. és ez a két dolog összeütközik ebben a családfában. Now, how that works itself out is a long conversation. We don't need to have that this evening. Hogy ez hogy megy végbe, ez egy hosszú történet, és nem kell ezt megbeszéljük ma este. But regardless of where you land on that, De függetlenül attól, hogy hova jutunk ezek után, whether you agree with me on that or disagree with me, and that's fine, I'm okay one way or the akár other. egyetértetek velem, akár nem, annyira nem zavar. I think what we can all agree on Úgy gondolom, hogy amiben mind egyetértünk, is that even in the midst of the chaos of this world, az az, hogy még a káosz közepette is ebben a világban, the chaos of your lives, az életetek káoszában, the brokenness of your lives, az életetek megtörtségében we have a God who is sovereign. van egy olyan Isten, aki mindenható. We have a God who is in control. Egy olyan Isten, aki irányít mindent. There's this beautiful moment Van egy gyönyörű pillanat in John the Baptist's life. Keresztelő János életében. John the Baptist went before Jesus. Keresztelő János Jézus előtt jött. He's prophesying before Jesus arrives. Ő profétál, mielőtt Jézus megérkezik. He baptizes Jesus. Ő kereszteli meg az Úr Jézust. He even takes some of his disciples and he's like, hey, go follow Jesus. He's the real Messiah. És azt mondja még a saját tanítványainak is, hogy menjetek, Jézus kövessétek, ő az igazi messiás. Like, if anyone knew who Jesus was, Hogyha valaki tudta biztosra, hogy ki Jézus, if anyone who recognized Jesus, hogyha valaki felismerte Jézust, it was John the Baptist. az keresztelő János I mean, volt. John the Baptist baptizes Jesus, Keresztelő János bemeríti Jézust, and the Father speaks from heaven, and I'm sure he would have heard it, és ahogy szólt az Atya a mennyből, százas, hogy János is hallotta. where he says, this is my son, Azt mondta, hogy ez az én szeretett fiam, in whom I am well pleased. akiben én gyönyörködöm. I mean, John the Baptist experienced and saw all of that. Tehát keresztelő János mindezt átélte és látta. And yet John the Baptist has this moment. És mégis keresztelő Jánosnak is van ez a pillanata, He's in prison. börtönben van. Jesus is not the king he thinks he should be yet. Jézus nem az a király, akit keresztelő János már várt, hogy legyen. And we see this story in Luke. És látjuk ezt a Lukácsban. Luke chapter 7, where what does John do? He sends out his disciples to Jesus. A Lukács 7. részében mit tesz keresztelő János? Elküldi a tanítványait Jézushoz. And he's like, go to Jesus. És azt mondja nekik, menjetek el Jézushoz. And he says, are you the one to come, or should we look for another one? Azt kérdezi tőle, hogy te vagy, akit vártunk, vagy várjunk valaki mást. Like, this is John the Baptist. Ő keresztelő János. He knows. Ő már tudta. But his experience De az, amit ő átélt, is telling him something different. valami mást mond neki.
I think if he really understood that Jesus was the Messiah, he'd think, well, I wouldn't be in prison. Úgy gondolom, hogy ha valóban megértette volna, hogy ki a messiás, akkor miért lenne börtönben? If Jesus really was the Messiah, then he'd be the king already. Hogyha Jézus lenne a valódi messiás, akkor ő már egy király lenne. He has this moment of, is this really how it ought to be? Felteszi ő is azt a kérdést, hogy ez tényleg így kellett történjen? Which how many times do we have that moment? Hányszor van ilyen pillanat a mi életünkben? In our lives where we think, is this really how it ought to be? A mi életünkben, amikor feltesszük ezt a kérdést, vajon tényleg ez kell, hogy történjen? Is God really real? Vajon Isten tényleg valós? Is he really in charge? Vajon tényleg ő irányít mindent? Is he really in control? Vajon tényleg mindenható Isten? And I love Jesus' response to John because he calms him down a little bit and he tells him to go show him in verse 22. He's like, and he answered them, go and tell John that what you have seen and heard, the blind receive their sight, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised up, the poor have good news preached to them. És nagyon tetszik nekem a Lukács 7:22-ben az Úr Jézus válasza. Azt mondja, hogy menjetek el, vigyétek hírül Jánosnak, amit láttatok és hallottatok. Vakok látnak, sánták járnak, leprások tisztulnak meg, süketek hallanak, halottak támadnak fel, a szegényeknek az evangélium hirdettetik. Jesus is saying, yes, I am the one to come. Jézus azt mondja, hogy igen, én vagyok az eljövendő. And yes, I am in control. Igen, én irányítok mindent. And it's displayed in this way. És ő ezt feltárta And Jánosnak. it's maybe different than you think it is. Azt mondta, hogy lehet, hogy ez nem olyan, mint amire te számítottál, But I am in control. de én irányítás alatt tartok mindent. Do we believe that in our lives? Ezt mi elhisszük a saját életünkre nézve. When we read the genealogy and the 2000 years of history and Jesus coming exactly when he did demonstrates the sovereignty and control of God. Mert amikor olvassuk ezt a családfát, és gondolunk arra a 2000 évnyi eseményre, akkor ez bemutatja nekünk Isten mindenhatóságát. The second way this intersects with our lives Második dolog, ahogy ez kereszteződik a mi életünkkel, is what we see in the genealogy is the true faithfulness of God. az, amit látunk ebben a családfában, az nem más, mint Isten valóságos hűsége. And it's that faithfulness of God that is actually our hope. És ez a hűsége Istennek a mi reménységünk. I don't know how you feel, but when I study the genealogy and I actually begin to look at the names in the genealogy and look at their lives, Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de amikor én tanulmányozom az ilyen családfákat, és megnézem az emberek életét, I have this question or this thought. van ez a kérdés bennem. Like, how many times could God or should God have forgotten his people? Vajon hányszor felejthette, vagy felejtette el Isten az ő népét? Right? When we read the story of the people in there, we're like, man, how many times should God have forgotten the people of Israel? Amikor olvassuk ezeket a történeteket, nem gondolunk arra, hogy vajon hányszor felejtette el Isten az ő népét? Like the immorality, the unfaithfulness, we're reminded of that throughout the story. Az erkölcstelenség, a hűtlenség miatt mi emlékezhetünk erre az egész történetben. Even the heroes of the faith, we recognize that each and every one of them sinned or fell away in a specific way. Még a hithősöknél is látunk olyat, hogy kb. Mindegyik bűnbe esett és elesett Istentől. Like of all the names listed, there was nobody in the entire genealogy who is faithful. Az egész családfából nem volt egy olyan ember, aki tényleg valósággal mindig hűséges lett volna Istenhez. Except for Jesus. Jézus leszámítva. What we see in the genealogy Amit látunk ebben a családfában, is the unfaithfulness of God's people for 2000 years. Az Isten népének a hűtlensége 2000 éven keresztül. But what we see in the genealogy is the faithfulness of God to his people for 2000 years. De amit még látunk ebben a családfában, az Isten hűsége 2000 éven keresztül az ő népe felé. There's a Hebrew word that's important that we see throughout the Old Testament. Van egy héber szó, ami fontos, az egész Ószövetségben benne van. And it's this word hesed. És ez a szó az, hogy hesed. Everybody say that, hesed. Mindenki mondja ezt ki most, hesed. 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 Good, you guys are speaking Hebrew. You're doing a great job. Tudtok héberül, nagyon ügyesek vagytok. Hebrew is easier than Hungarian. Just so you know. Könnyebb a héber, mint a magyar, csak mondom. Hebrew is much easier than Hungarian. But hesed has this idea of, whenever you read it, it comes sometimes as mercy, sometimes as sort of loving kindness. De ezt a szót gyakran irgalomként fordítják le, vagy egy ilyen szerető kedvességként.
But there's this idea, when you really translate it, it's this steadfast love. De amikor tényleg valaki igazából ezt le tudja fordítani, akkor úgy jön ez ki, mint egy álhatatos szeretet. It's this steadfast love that is continual. Egy álhatatos szeretet, ami állandó, and relates to the promises that God makes to his people. És kötődik azokhoz az ígéretekhez, amiket Isten tesz az ő népének. That he's faithful to his people. Hogy ő hűséges az ő népéhez. That he's faithful to his promises. Ő hűséges az ő ígéreteihez. And that happens actually through a period of time. És ez megtörténik sok időn keresztül. And so Isaiah 54:10 says this. És az Ézsaiás 54:10 ezt mondja. It says, for the mountains may depart and the hills be removed, but my steadfast love, or my hesed, shall not depart from you, and my covenant of peace shall not be removed, says the Lord, who has compassion on you. Mert a hegyek megszűnhetnek, és a halmok meginokhatnak, de hozzád való hűségem, vagy a heszedem nem szűnik meg, és békességem szövetsége nem inog meg, mondja könyörülő Urad. And so it's this promise that God makes to his people that he fulfills that. Tehát ez egy ígéret, amit Isten tesz az ő népének, és be is tölti ezt. When I was a kid, amikor gyerek voltam, I loved chocolate. Nagyon szerettem a csokit. I loved candy. Szerettem a cukorkát. I could be controlled by chocolate and candy. Full az irányítás alatt voltam a csokinak, meg a cukornak. If I knew there would be a gift at the end of whatever was happening, I would be the greatest person ever. I'd listen to my parents if I knew I'd get chocolate by the end. Hogyha tudtam, hogy lesz valami jutalmam, egy angyal voltam, folyamatosan hallgattam a szüleimre, hogyha tudtam, hogy kapok csokit. And I remember anytime we were in line somewhere, you know, at the gas station, I was with my parents, or at the bank. És emlékszem mindig, amikor sorban álltunk a szüleimmel, vagy a benzinkutaknál, vagy a bankban. This was before online banking, so as kids you had to actually go stand in the bank with your parents, you know. Mikor én voltam gyerek, akkor még nem volt online bank, szóval kellett sorban állni a banknál. But anytime I had to wait somewhere with my parents, de mindig, amikor vártam valamire a szüleimmel, I would always ask them, can I have a chocolate at the end? Megkérdeztem, hogy kaphatok csokit? And they'd always say to me, és mindig azt mondták nekem, if you behave, hogyha viselkedsz, and you don't ask for chocolate, és nem kéred a csokit, then I'll give you chocolate. Akkor kapsz majd csokit. But if you don't behave, de hogyha nem viselkedsz, and you ask for chocolate, és mindig kéred a csokit, you're not going to get the chocolate. Akkor nem kapsz. Now there was a problem with this. Tehát ezzel volt egy probléma. Because then I would go to the bank. Mert akkor elmentem a bankba. I would behave. Viselkedtem. I wouldn't ask for chocolate. Nem kértem csokit. I'd be perfect. Tökéletes voltam. És elmentünk. And I wouldn't get chocolate. És nem kaptam csokit. So the next time I'd ask for chocolate, tehát következő alkalomkor, amikor kértem a csokit, they'd be like, no, but remember the rules. You behave and you don't ask for chocolate. Azt mondták nekem, hát de tudod a szabályokat, hogyha nem kéred, akkor kapsz. And I'd say to them, but last time, de azt mondom, hogy de a múltkor I behaved. Viselkedtem. And last time, és a múltkor I didn't ask for chocolate. Nem kértem a csokit. And they'd be like, well, we forgot. És azt mondok, hogy hát elfelejtettük. And I was like, it's a lose-lose situation. És ez egy vesztes helyzet, mindenhogy nézzük. Because when I don't say anything, I don't get chocolate because they forget. Tehát, hogyha hallgatok és nem mondok semmit, nem kapok csokit. When I try and remind them, hogyha próbálom őket emlékeztetni, I don't get chocolate because I'm not supposed to remind them. Akkor sem kapok, mert nem kellene őket emlékeztessem. And there's this terrible cycle. És ez egy ördögi kör volt, bocsi. But what's interesting, de ami érdekes, is that this is a terrible example. Ez az, hogy ez egy borzalmas példa. Because God remembers. Azért, mert Isten emlékszik. And he is faithful to his promise. És ő hűséges az ő ígéretéhez. He doesn't forget. Ő nem felejt. And even in our sinfulness. És még a mi bűnösségünkben is. He has been faithful to his people. Ő hűséges volt hozzánk. Because if it was up to our faithfulness. Azért, mert hogyha a mi hűségünkön múlna ez, God would have left us a long, long time Isten már nagyon hosszú ideje elhagyott volna minket. It's by his faithfulness. Hanem az ő hűsége miatt. In 1 Corinthians, Paul's talking to the Corinthian church. És az első Korintusban Pál beszél a korintusiakhoz. And the Corinthians have accepted Jesus. És a korintusiak befogadták az Úr Jézust. They've been converted. Megtértek. And the Corinthian church, what they're doing is they're kind of walking around being like, oh, we're all spiritual and holy. És a korintusiak olyasmiket mondanak, hogy hát mi lelki emberek vagyunk, szentek vagyunk. And we have a wisdom that other churches don't have. És van egy olyan fajta bölcsességünk, ami nincs meg a többi gyülinek. And Paul speaks to them.
És Pál, ahogy beszél hozzájuk, And that's when he says, you know, the foolishness or the wisdom of man is the foolishness of God. azt mondja, hogy az ember bölcsessége Isten bolondsága. He's saying everything you have is from God. Azt mondja, hogy minden, amit Istentől, amitek van, az Istentől And he van. ends that time in that classic verse of saying, don't boast in yourself, but boast in the Lord. És azzal a klasszikus verssel fejezi be, hogy nem önmagatokban, hanem Istenben dicsekedjetek. And what he's saying to the Corinthian church is he's saying, it's not just about boasting, it's about what you actually trust in and what you put your hope in. És amit mond ő a korintusiaknak az az, hogy nem csak a dicsekvésről van itt szó, hanem az, hogy miben helyezitek a bizalmatokat és a reménységeteket. Are we boasting and trusting in ourselves, in our own faithfulness? Vajon a saját magunkban dicsekszünk és reménykedünk? Or are we looking to the faithfulness of God? Vagy Isten hűségére nézünk? And is our hope actually in his faithfulness? Vajon a mi reménységünk valójában az ő hűségében van-e? Because the story of the genealogy is God's hesed love for us. Azért, mert a családfának a lényege ez a heszed, Isten szeretete felénk. His steadfast love through all of history. Az álhatatos szeretete vagy a hűsége az egész történelmen keresztül. And that's our hope. És ez a mi reménységünk. And then the last thing I want us to see. Utolsó dolog, amit szeretném, hogyha megnéznénk. The genealogy Ez a családfa tells us that even our stories, our lives, they're all redeemable. elmondja nekünk, hogy a mi életünk számára van megváltás. Again, as we read the genealogy, we're reminded of all the different people within the genealogy. Újra, ahogy felolvassuk ezt a családfát, ezt a nemzetségtáblát, látjuk ezt a sokféle embert. And what I love about Matthew and the Spirit of God leading Matthew, not leaving, Uncle Joe out. És amit nagyon szeretek a Máté evangéliumában, vagy ahogy a Szentlélek azt mondta Máténak, hogy Józsi bácsit is írja bele ebbe a táblába, Not leaving David's sin out. nem hagyta ki Dávid bűnét, Not leaving King Manasseh out. nem hagyta ki Manassé királyt, Not leaving the women out. nem hagyta ki a nőket, Not leaving the men out. nem hagyta ki a férfiakat. Is it tells us all the types of people that Jesus came to save. Ez elmondja nekünk, hogy milyen emberekért jött el Jézus. That these are the actual people and these are the situations that Jesus came to redeem. Hogy Jézus azért jött, hogy az ilyen embereket, az ilyen helyzeteket váltsa meg. That he came for both Jews and Gentiles. Hogy ő a zsidókért és a pogányokért egyaránt He jött. came for those in the family of God and those out of the family of God. Ő Isten családtagjaiért jött, és azokért, akik nincsenek benne Isten családjában. Jesus came for men and he came for women. Jézus eljött a férfiakért, és eljött a nőkért is. Jesus came from those who were further from God and he came for those who were closer to God. Eljött azokért, akik távol voltak Istentől, és azokért is, akik közel voltak And it's hozzá. these types of people and these types of situations that Jesus comes and meets with, and as we see in his life, he eats with these people, he heals these people, he forgives these people, and ultimately he redeems these people. És Jézus szolgálata lényegében ebből áll, hogy ő lejön, és ezekkel az emberekkel vacsorázik, ezekkel az emberekkel beszélget, és meggyógyítja őket, végső soron pedig megváltja őket. Jesus goes and meets with the adulterous woman and forgives her of her sin. Jézus találkozik a parázna nővel, és megbocsátja az ő bűneit. Jesus meets with Zacchaeus, this outcast, this sinner, and goes to his home. Jézus találkozik Zákeussal, ezzel a kirekesztett emberrel, és elmegy az ő házához. Jesus forgives the thief on the cross. Jézus megbocsájt a latornak a kereszten. Jesus meets with a close friend of his who denies him and forgives him of denying him. Jézus találkozik azzal a barátjával, aki megtagadta őt, és aztán megbocsájt neki. And so when you think about your story, Tehát amikor a saját történetedre gondolsz, and you're ashamed of your story, és szégyelled ezt a történetet, there's guilt in your story. és bűntudatod van emiatt, The genealogy tells us that God came, Christ came to redeem that story. ez a családfa azt mondja el, hogy Jézus azért jött, hogy megváltsa ezt a történetet. That these events and people and stories of the Old Testament are redeemable only in Jesus. Hogy ezek az események, ezek az emberek csak is Jézusban kaphatnak megváltást. In the same way that our lives and our events and our situations are redeemable only in Jesus. Ugyanúgy, ahogy a mi életünk, a mi eseményeink csak Jézusban kaphatnak megváltást. And so as we close a little bit and again just think about this personally. Ahogyan befejezzük, és gondoljatok erre szubjektíven. The genealogy, Ez a családfa, it's this long story.
egy nagyon hosszú történet, a 2000-year story 2000 évre visszamenő, that demonstrates the sovereignty of God, ami feltárja nekünk Isten mindenhatóságát. that demonstrates the faithfulness of God, Bemutatja nekünk Isten hűségét, that demonstrates God's redemptive plan. bemutatja nekünk Isten megváltó tervét. Over thousands of years and highs and lows and good moments and hard moments. Évezredeken keresztül, magaslatokon, mélységeken, könnyű, nehéz pillanatokon keresztül. But our lives are the same. A mi életeink viszont ugyanolyanok. Our life might not be a 2000-year story. Lehet, hogy a mi életünk nem nyúlik el 2000 évre. Most of you are about 20 now. Kb. 20 évesek vagytok most a So your stories legtöbben. are about 20 years long. Szóval körülbelül 20 évre terjed vissza a ti történetetek. Congrats on making it that far. Ügyesek vagytok, hogy betöltöttitek a 20-at. And if you're older than that, even more congratulations És to you. ügyesebbek vagytok, hogyha öregebbek vagytok. But your stories are going to be at least 20 years De a történetetek legalább 20 éves már, and could go 60 or 70 or 80 or 90. és lehet, hogy ez nyúlik majd 60, 70, 80 évre. But we will have this life De van életünk, that will also be this journey. ami egy utazás lesz számunkra. That will have ups and downs, highs and lows, good seasons, bad seasons. Aminek lesznek magaslatai, mélységei, jó és rossz időszakai is. But the same is true. De ugyanez igaz, Whether you live 20 years or 40 years or 100 years, akár 20 vagy 40 vagy 100 évet fogunk élni. the sovereignty of God is still real. Isten mindenhatósága még aktuális lesz. The faithfulness of God is still real. Isten hűsége még aktuális lesz. And God's redemptive plan for our life is still real. És Isten megváltó terve még aktuális lesz. And so the genealogy shows us that over 2000 years. Tehát ez a családfá megmutatja ezt nekünk az 2000 évre visszamenőleg. But what does your 20 years show? De mit mutat meg a te 20 éved? What does your 30 years show? Mit mutat meg a te 30 éved? I remember when I was in Bible school Emlékszem, amikor bibliasuliban voltam, and planning to go out and plant churches and be a pastor. és készültem arra, hogy gyülekezeteket plantáljak, hogy lelkipásztor legyek. And I remember a pastor, listening to a pastor who said, there will be times where your faithfulness and your devotion will be tested. És emlékszem, hogy egy lelkipásztor azt mondta nekem, hogy lesznek olyan időszakok, amikor a te odaadásod és a te hűséged teszt elé lesznek téve. There will be times where that's really difficult. Lesznek olyan idők, amikor ez nagyon nehéz lesz. And I remember at that time thinking, he doesn't know what he's talking about. És akkor azt gondoltam, hogy hát ez nem tudja, miről beszél, I will be faithful my entire life. mert én hűséges maradok a végsőkig. And then you get into ministry. És aztán belépsz a szolgálatba, You get into life. belépsz az életbe, And you see the highs and lows. és meglátod a magaslatokat és a You mélységeket. see the challenges. Meglátod a kihívásokat, You see the chaotic nature and the brokenness of our world. meglátod a kaotikus természetét és a megtörtségét ennek a világnak, And that faithfulness is tested. és ez a hűség kihívás elé lesz téve, And that devotion is tested. és le lesz tesztelve ez az áhítat. But again, in the midst of all of that, what I've seen is that God has been sovereign. He is in control, that even in the most chaotic situations, God is in control. De mindennek a közepette azt láttam meg, hogy Isten tényleg mindent irányít, még a káoszban is ő mindenható. That even in my seasons of unfaithfulness, God has been faithful. Még az én hűtlen időszakaimban is Isten hűséges maradt. And that our God És a mi Istenünk is a God that continues to redeem my life today. olyan Isten, aki ma is megváltó munkát végez el. And so my prayer for us Tehát az az imádságom számunkra, as we finish, ahogy befejezzük, as we think about our lives, ahogy gondolunk a mi as életünkre, we think about that 20 years, ahogy gondolunk erre az elmúlt 20 évre, is would we respond like Peter, az az, hogy hadd válaszoljunk úgy, mint Péter, who although sees the challenges when all these disciples are leaving Jesus, aki amikor látja a kihívásokat, amikor a tanítványok elhagyják Jézust, and Jesus looks at him and says, Peter, are you going to leave too? Jézus azt mondja neki, Péter, te is el fogsz menni. Peter says, where am I to go? Péter azt mondja, hogy hova mennék? You have the words of eternal life. Nálad vannak az örök életnek beszédei. Where else would I go? Hova mehetnék? Would we respond in the same way? Hadd válaszoljunk mi is így. Where else would we go? Hova máshova mehetnénk? Rather than believing and trusting and hoping in the God who has the words of eternal life. Mint hogy megmaradjunk abban, hogy bízunk abban az Istenben, akinél vannak az örök élet beszédei. And we see the truth of that God throughout thousands and thousands of years. Hadd lássuk meg ezt az igazságot Istenben
ahogy megtörtént ez már évezredekkel ezelőtt is. So hold on to him even in the chaos. Tehát tartsátok magatokat ehhez még a káoszban is. Because he is faithful. Azért, mert ő hűséges. Let me pray. Imádkozzunk.